Szerbusz, kincsem, bogaram, olyan jó újra itt látni téged. Gyere csak, bújj ide mellém, hozd a kedvenc takaródat, és hallgass meg a mai mesét, ami egy nagyon okos, kicsit túlhatározott kis ceruzáról szól. Őt úgy hívják, hogy Lili. Lili lila színű volt, és tényleg sok mindent tudott. Gyorsan gondolkodott, és mindig volt egy jó ötlete, de volt vele egy kis gond. Lili mindig meg akarta mondani, hogy mit, hogyan kell csinálni. A ház nem így néz ki, szólt bele a rajzba. Az a virág túl nagy, jegyezte meg. Inkább így csináld, mondta a barátainak. A többiek egy ideig figyeltek rá, de idővel már nem volt kedvük mellette rajzolni, nem azért, mert nem szerették, csak nem érezték, hogy az ő ötleteik is számítanak. Egy napon a rajzeszközök közös munkát kaptak. Alkossatok egy szép képet együtt, szólt a feladat. Lili azonnal kiosztotta a szerepeket, te rajzolj házat, te fát, te virágot, és mindenki csak csendben dolgozott, nem mert mást mondani. Amikor elkészült a rajz, a zsűri így szólt, szép, de hiányzik belőle valami. Hol vannak az érzések? A játékosság? Lili csendben maradt, és akkor valaki halkan megjegyezte, mi is szerettünk volna mást rajzolni, de nem mertünk. Lili elpirult, és egy pillanatra minden csendes lett. Aztán így szólt, bocsánat, rajzoljuk meg együtt újra, úgy igazán. És képzeld, kincsem, akkor valami csodálatos történt. Mindenki beletette a saját ötletét, szabadon, örömmel, szívből. És az új kép színesebb, boldogabb és igazibb lett, mint bármi más előtte. Lili pedig megtanulta, nem csak az a fontos, hogy igaza legyen, hanem az is, hogy másokat meghallgasson, mert a legszebb dolgokat együtt tudjuk megalkotni. Ugye milyen szép volt ez a mese, kincsem? Sokszor mi is tudni véljük, hogy mi a jó megoldás, de ha nem figyelünk a másikra, akkor elveszítjük a közös örömöt. Lilitől megtanulhatjuk, hogy az igazság mellé figyelem, kedvesség és elfogadás is kell. Legközelebb egy igazán lendületes kis gyurmás filctól érkezik hozzánk, ő narancssárga, vagyis Nara, aki mindig sietett, de rájön, hogy a türelem varázslatot rejt. Most pihenj meg, drágám, és álmodj valami csodásat, olyat, amit csak te tudsz elképzelni, mert a te álmaid is fontosak. Nagyi szeretettel gondol rád, szép jó éjszakát!